Tisztelettel köszöntöm Önöket, tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt televíziónézők! Víg László vagyok, sárospataki születésű, Sárospatakon élek, lokálpatrióta vagyok, és a 4-es számú választókerületben indulok képviselőjelöltként. Képviselőként az eddig megszerzett szakmai tapasztalatot szeretném felhasználni Sárospatak jobbításáért, szebbítéséért és a városban élők életkörülményeinek, életminőségének javítására. Kiemelten és elfogultan kezelném a következő beruházásokat. Munkahelyteremtés, ebben a témakörben nagyon nagy figyelmét fordítanák a helyi kis- és középvállalkozások megfelelő támogatására, hogy minél több szakmunkást tudjanak foglalkoztatni. Nagy gondot kell fordítani arra is, hogy a tanulóképzés az megfelelő szintű legyen és megfelelő támogatást kapjon, mert a külső beruházók csak olyan helyen telepednek le, ahol megfelelő szakképzett munkaerő áll rendelkezésre. Támogatnám továbbá azokat a városfejlesztési beruházásokat, amelyek pénzt hoznak a városnak, így például a fürdő további fejlesztését. Szívesen támogatnám a lakótelepi komplex panelprogram indítását és megvalósítását minél nagyobb százalékú támogatás bevonásával. Nem támogatnám a sétáló utca megvalósítását, mert az az ablakon kidobott pénz. Támogatnám a tisztességes és átlátható közélet megteremtését. A város pénzügyi vezetését meg kellene erősíteni egy keménykezű pénzügyi vezetővel, hogy ne lehessen olyan pénzek kiáramlását megvalósítani, amik alaptalanok. Megválasztásom esetén teljes erőmmel és tudásommal Sárospatakért fogok dolgozni, és ezért kérem, hogy október 3-án szavazzanak rám. Köszönöm, hogy meghallgattak.